Kelet és nyugat. Ugye két spirituális világ, amit évszázadokon át egy áthidalhatatlannak tűnő szakadék választott el. De mi történik akkor, ha ez a két, látszólag különböző út mégis találkozik? Na ebben a mai anyagban pontosan ezt a lenyűgöző párbeszédet fogjuk egy kicsit körbejárni. Rendben, vágjunk is bele. Kezdjük rögtön a probléma gyökerénél, azzal a mélyen gyökerező spirituális kirekesztéssel, amire ez a párbeszéd egyfajta választ próbál adni. Szóval az egyik oldalon ott van a judeó-keresztény hagyomány, ami gyakran azt mondja, hogy csak egyetlen, kizárólagos út vezet az igazsághoz. A másik oldalon pedig ott vannak a keleti spirituális utak, mint például a hinduizmus, amik sokkal inkább úgy tekintenek a különböző tanításokra, mint megannyi folyóra, amik végül mind ugyanabba a hatalmas óceánba torkolnak. Na de ma, ami összekapcsolt, globalizált világunkban, ez a fajta távolságtartás már egyszerűen nem tartható. A kultúrák és a vallások soha nem látott mértékben keverednek, ami felvet egy egészen alapvető kérdést. Létezhet-e még egyáltalán bármelyik hit önmagában, a többitől teljesen elszigetelten? És pontosan ebbe a feszültséggel teli helyzetbe lép be egy modern gondolkodó, egy jezsuita pap, aki mondjuk úgy nem félt feltenni a legkényelmetlenebb kérdéseket sem. Ő Francis Clooney, a komparatív teológia, vagyis az összehasonlító vallástudomány egyik legfontosabb alakja, és az ő nagy dobása az azért, hogy más vallások tanulmányozása valójában nem gyengíti, hanem épp ellenkezőleg elmélyíti az ember saját hitét. Clooney egészen provokatívan száll szembe az előítéletekkel. Képzeljétek el, amikor a kritikusai más vallásokat ítélnek el, ő csak annyit kérdez tőlük. Oké, de honnan jönnek az információitok? Olvastátok a Bhagavad Gítát? Mutassátok már meg nekem, hol van benne a sátán. Ezzel pedig arra ösztönöz mindenkit, hogy a véleményünket valós tapasztalatokra alapozzuk, ne pedig csak hallomásokra. De mielőtt Clooney színre lépett volna, már voltak előtte is olyanok, akik ezt az utat járták, igazi, spirituális fáklyavivők, akik nem csak beszéltek a párbeszédről, hanem a gyakorlatban élték meg azt. Képzeljetek el keresztény szerzeteseket, akik nem azért mennek Indiába, hogy térítsenek, hanem épp ellenkezőleg, hogy tanuljanak. Az volt a céljuk, hogy a saját keresztény hitüket egy sokkal mélyebb, univerzálisabb kontextusba helyezzék azzal, hogy teljesen elmerülnek az indiai spiritualitásban. És ha már úttörőkről beszélünk, az első, akit meg kell említenünk, az Henrik Lessou, egy francia bencés szerzetes, aki még egy hindú nevet és életmódot is felvett. Lessou nem elégedett meg azzal, hogy könyvekből tanuljon a hinduizmusról. Nem, ő megélte azt. Felvette a hindu vándorszerzetesek, a szanyásinok életmódját, és teljesen elmerült az Advaita Vedanta filozófiájában, ami a mindenség egységét hirdeti. A célja az volt, hogy megtalálja a közös misztikus magot a két hagyomány legmélyén. És a meggyőződése, azt finoman szólva is radikális volt. Azt mondta, hogy ha a kereszténység egyetemes akar lenni, akkor egyszerűen képesnek kell lennie arra, hogy magába fogadja a hindu spirituális tapasztalatot is. Mert ha erre képtelen, akkor elveszti a jogot, hogy egyetemes útnak nevezze magát. A következő fontos szereplőnk Bede Griffiths, egy angol szerzetes, aki később átvette a Shantivanam ásram vezetését. Griffiths valami egészen különleges dolgot csinált. A megszokott keresztény liturgia helyett egy teljesen egyetemes istentiszteletet hozott létre. Képzeljétek el a napot az ásramban, reggel a védákból olvasnak fel, délben a Koránból, este pedig misztikus költők verseiből merítenek. Elképesztő, nem? És akkor jöjjön a harmadik úttörő, Francis Acharya, aki talán még egy lépéssel tovább is ment. Ő a hit mindennapi gyakorlati oldalát, a liturgiát szabta teljesen az indiai kultúrára. Az ő ásramjában a keresztény szertartásokat már helyi nyelveken, például szanszkritul végezték, és tele voltak indiai kulturális elemekkel. Acharya számára a lényeg nem a kőbevésett dogma volt, hanem a mély, személyes belső megtapasztalás. Na jó, de hogyan áll össze ez a sok egyéni út egyetlen nagy, átfogó filozófiává? A válasz egyetlen ember nevében rejlik, Raimon Panikkar. Egy olyan gondolkodó, aki szó szerint megtestesítette magában ezt a szintézist. Panikkar tekintélye egészen elképesztő alapokon nyugodott. Gondoljatok bele, 3 doktori fokozata is volt. De nem ám hasonló területekről. Nem. Volt egy fizikából, egy filozófiából,
és egy teológiából. Képes volt hidat verni a tudomány, a spiritualitás és a filozófia között. Hát, ez nem semmi. És ennek a gondolkodásnak a csúcsa a koinherencia fogalma. Panikár szerint az igazi párbeszéd nem az, amikor egy keresztény leül beszélgetni egy hindúval, nem. Az igazi párbeszéd az, amikor a keresztény és a hindu ugyanabban az emberben belül él és lélegzik. A cél tehát nem valami intellektuális vita, hanem egy mély, átélt, belső megértés. És ez el is vezet minket Panikár legmélyebb és talán legnagyobb kihívást jelentő gondolatához, ami egyben a mai témánk lezárása is lesz. Panikkar a Hinduizmus ismeretlen Krisztusa című könyvében valami egészen méreszet állít. Azt mondja, hogy a Krisztus misztérium nem korlátozódik a kereszténységre. Szerinte Krisztus az üdvösségnek egy egyetemes szimbóluma, ami más hagyományokban is ott rejlik, még akkor is, ha teljesen más néven szólítják. Ez pedig itt hagy minket a végső nagy kérdéssel. Mi van, ha a spirituális út lényege nem az, hogy megtaláljuk azt az egyetlen igaz ösvényt, és bebizonyítsuk, hogy mindenki más téved? Mi van, ha a valódi cél az, hogy csatlakozzunk egy közös párbeszédhez? Egy párbeszédhez egy olyan misztériumról, ami valójában mindannyiunké.